Sziasztok! A mai napon kenyeret meg bagelt fogunk sütni, amint azt a spájzrendrakós videómban láthattátok. Van egy ilyen megkezdett búza kenyérlisztem, fehér, amit teljesen véletlenül vettem, mert sima lisztet szerettem volna, de végül ez lett véve. Úgyhogy most kerestem ehhez egy receptet, amihez ugye föl tudom használni, és ez bagelbe lesz felhasználva, és pont a recepthez is 520 g lisztre van szükség, vagy hát kenyérlisztre, és ez pont annyi, tehát hogy ekkora szerencsém van, úgyhogy ebből bagelt fogok csinálni, még nem csináltam soha, szóval meglátjuk, hogy alakul. És a másik pedig ennek a Cellinek a kenyér lisztkeverékét fogom használni, ehhez semmi más nem kell, mint csak langyos víz, és minden más elvileg ugye benne van ebben a keverékben, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy ebből milyen kenyér lesz, mert jókat hallottam erről a márkáról, szóval egyszer volt, hogy a Lidlben láttam, hogy ezt lehetett venni, és ezért megvettem, mert akkor ennél egyszerűbben kenyeret nem is lehetne készíteni, úgyhogy mind a két dolog újdonság lesz, egyrészt ezt a márkát kipróbálni, másrészt meg, hogy hogyan sikerül a bagel. A bagel az le lesz fagyasztva, az jön majd ezekre az inséges napokra, amikor itt a karácsonyi időszakban nem szeretnék kimenni boltba vagy bevásárolni, és akkor csak elővesszük és a sütőben ugye felmelegítjük. A kenyér meg így ma, holnap utánra szeretném, hogy elég legyen. Elvileg egy ilyen 600 valahány grammos kenyér fog kijönni belőle. Szóval ez a mai terv, lássunk neki. A kenyérrel fogjuk kezdeni, mert majd annak kell a legtöbb idő, hogy keljen. A bagel egy kicsit gyorsabban elkészül, és akkor ennek a felét rakjuk bele. Természetesen a recept nem azon, hogy én kitaláltam, hogy ezt hogyan kell, minden le van írva ide a csomagolásra, hogy milyen arányok kellenek, illetve hogy meddig kell keleszteni a tésztát. Összeállt a tészta először, én utána még 5 percig dagasztottam, ahogy ugye írja is a recept, és akkor legalábbis én még mindig egy kicsit ilyen nyúlósabb tésztát kapok, és most hagyni fogjuk egy 20-25 percig, hogy pihenjen, és utána fogjuk csak formázni. Akkor amíg pihen a kenyerünk, addig természetesen nincs megállás, és folytatjuk a bagelnek a tésztájával. Ezt majd elvileg egy órát kell csak pihentetni, miután a kenyérből meg a formát megcsináltuk, azt azért egy ilyen, 2 órát írja, hogy kell keleszteni. Úgyhogy az a jó, hogy előbb a bagel fog elkészülni, és csak utána majd a kenyér. Meg ugye a bagelben az az érdekes, hogy ezt ugye mielőtt a sütőbe rakjuk, ilyen vízgőzben, vagy bocsánat, forró vízben kell főzni tényleg egy fél pillanatig kb. És csak utána megy be a sütőbe. Jó, szerintem össze is állt, ahogy kell, és akkor most ezt lefedjük, és egy óra múlva ránézünk. Na, az előbb nem tudom miért 30-40 percet mondtam, szóval első körben 25 percet kell hagyni pihenni, ez most meg is történt, és most kell megformázni, tehát újra egy kicsit gyúrni kell egy ilyen 3-4 percig, és utána mehet is a formába, hogy tovább keljen, majd egy órán keresztül, de azt majd akkor mondom utána megint, hogy hogyan is és miként zajlik. Most innen ezt kiszedem. Szépen ki is jött, és akkor egy kicsit itt még
megdolgozom. És akkor már egy ilyen zsírpapírral kibérelt ilyen kis öntött vasba rakom bele. Kb. Csak erre használom ezt az edényt, ami van itthon, hogy kenyeret süssek benne, vagy kalácsot sütöttem benne talán már egyszer vagy kétszer. Úgyhogy most megpróbáljuk áthelyezni. Gyors, raktam alá a lisztet, mert rájöttem, hogy valahogy ki is kell majd szedni innen, és remélhetőleg ez segít abban, hogy könnyebben kijöjjön. A lényeg, hogy a sütőt azt egy ilyen 40 fokra melegítettem elő, és abban fogjuk keleszteni 1 órán keresztül. És az 1 óra leteltével fogok csak ilyen vágást ejteni, úgymond a kenyéren, ugye, hogy szépen süljön, úgyhogy addig ott fog most pihenni. Szuper! Letelt az idő a kis bégelnek, úgyhogy most megformázzuk. Hát ugye egyforma méretűre kellene formázni, és akkor utána mehet a forró vízbe. Idehozom inkább a mérleget. Mert ugye ez tényleg azért fontos, hogy a sütőben egyformán süljenek. És most már nem emlékszem, hogy 6 vagy 8 darab lesz ebből, de lehet, hogy csak 6. Hát nem akarom most már bántani, úgyhogy ekkorák lesznek, vagy max itt egy picit lecsipek mindenhonnan. Igen, 7 darab lesz. És akkor egy kicsit így összedolgozzuk. Meg úgy képzelem el, mint amikor a zsemle tésztát csináltam, hogy egy kicsit ilyen gombóc, félrerakom, és akkor utána csinálunk bele egy lukat. Lehet, hogy ezek gigantikusak lesznek. Na mindegy, hát most csináljuk először, szóval nem tudom. Az állaga amúgy nagyon jó, tehát hogy ilyen finom puha lett tényleg. Jó. És akkor most azt csináljuk, hogy ilyen kis lukat formázunk bele. Picit belisztezem az ujjamat. Nem akarom, hogy túl nagy luk legyen, de valami ilyesmi. Néztem olyan receptet is, hogy 3 hozzávalóból van, és hogy a liszt meg a görög joghurt konkrétan a főelem. Amúgy az is érdekesnek tűnt, de gondoltam először most csinálok egyet, ami picit hagyományosabb, tehát hogy élesztőt is használok. Közben elkezdtem a vizet is forralni, és a vízbe majd rakok egy teáskanál szódabikarbonát. Hogy mit segít, azt nem tudom, de nagyon sok receptnél láttam, hogy így csinálják. Jó, szerintem kis cukik lettek, úgyhogy kb. Amíg a víz fel nem forral, addig még hagyom őket itt pihenni. És természetesen szezámokot fogok rakni a tetejére. Lehet, hogy 2-re nem rakok, csak hogy legyen olyan is, amin nincsen, hogyha esetleg édesen akarom majd enni, ugye lekvárral vagy majd mézzel, de a többire rakok szezámmagot. Jó, hát szerintem 2-t rakok bele egyszerre, nem akarom túlpakolni se, és tényleg csak 1 percig van mindkét oldalon ebben a forró vízben.
Közben a sütőből kivettem most a kenyeret az utolsó 20 percre, mert ezek itt mindjárt készen vannak, és kb. Egy ilyen 15-17 perc kell nekik a sütőben 200 fokon, és akkor így legalább pont egymás után tudom kivenni a bégeleket, meg berakni a kenyeret. Hát lehet, hogy majd össze fognak érni, de nem baj, úgyis meg lehet enni, csak most nem akartam egy miatt egy teljesen másik tálcát használni, úgyhogy az ide került a szélére, nem sajnáljuk róla a szezámmagot, és szerintem a sütő is felmelegedett, úgyhogy ezek mehetnek be most egy ilyen negyed óra, 16-7 percre, 200 fokon. És akkor a bégeleknek még egy 5 perc kell, addig a kenyeret megvágom itt középen, és ismételten egy picit bevizezem a tetejét. Na hát nekem nincsen ilyen fancy, nem tudom, pengém, borotva pengém, amivel úgy szépen lehetne egy vágást ejteni, úgyhogy a legélesebb késemet próbálom erre használni. El is készültek, végül egy ilyen, hát majdnem 20 percet hagytam benne. Ugye azt figyeltem, hogy mikor kezd el így megbarnulni a teteje, de túl barnára se akartam ugye sütni őket. Úgyhogy most az a nagy szerencse van, hogy mivel hetet csináltam, ezért egyet, amint ezek kihűltek, meg is nézzük, hogy milyen belülről, hisz ugye a többit azt le fogom fagyasztani. Na hát akkor eljött az ideje, hogy megnézzük, milyen is belülről. Amint látjátok, az alja is amúgy szép barna lett, nagyon jó kis puha, hát bízom benne, hogy megkelt, és nem az van, hogy még nyers a belseje. Na de nézzük akkor! Az egyetlen negatívum talán, ami most történik, az az, hogy leesnek róla a szezámmagok, ami nem tudom, hogy miért van. Tehát, hogy tényleg olyan, mintha nem ragadna rá egyáltalán, de ezért is használok most egy tányért. De a jó hír az az, hogy puha belülről, és biztos, hogy megsült, egyáltalán nincsen nyers, élesztő illata. Kóstoljuk meg, és a legjobb talán az, hogyha egy kis vajat kenek rá, és így frissen megkóstoljuk. Nagyon finom lett, tökéletesen átsült. Tényleg az egyetlen dolog, amit úgy nem annyira értek, és hát ha valaki tudja, aki nézi ezt a videót, hogy a szezámmagok miért nem maradnak rajta a tetején, pedig rögtön, amint ugye ebből a vízfürdőből kiszedtem, rászórtam, elvileg attól ugye odaragad, de lehet, hogy valami folyamatot kifelejtettem. Ettől függetlenül nagyon jó lett, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Kicsit szomorú, hogy ezek most le lesznek fagyasztva, mert ezek ugye ínséges időkre lesznek, de már örülök annak, hogy így hetet csináltam, így legalább tényleg egyet meg tudok kóstolni, és meg tudtam mutatni. Tök jó lett, a kenyér is mindjárt elkészül, mutatom azt is. Na hát végre kihűlt, viszont ez nem a legszebb kenyér lett, amit valaha csináltam. Ez egy ilyen lapos lepénykenyér lett, amint látjátok. Egy picit látszik, hogy itt megvagdostam, de semmit nem ért. Tehát, hogy nagyon lapos lett. Még azt is el tudom képzelni, pedig ugye még az alja már majdnem, hogy megégett. Nem azt mondom, hogy nyers belül, de hogy a lényeg, hogy nem kelt meg egyáltalán. Úgyhogy mindenképpen megnézzük, hogy milyen a belseje.
Gyerekek, ez borzasztó lett. Ez nyers még, vagy hát nem azt mondom, hogy nyers, de egyáltalán nem kelt meg, úgyhogy sajnos ez egy olyas valami lesz, amit hát ki kell dobjak, mert ezt így nem lehet megenni, de ezért jó, hogy van bagel, akkor nem fogom lefagyasztani, és azt fogjuk enni vacsorára. Természetesen azért elég csalódott vagyok, de muszáj néha ezekkel kísérletezni, biztos, hogy valamit én nem csináltam jól, mivel ugye van még egy másik adag, amit ugye meg tudok csinálni, ezért biztos, hogy a napokban majd megint fogok ezzel kísérletezni, hisz nem gondolom, hogy lenne egy ilyen keverék, aminek ez lenne az eredménye, szóval biztos, hogy én rontottam el valamit, de nem baj, próbálkozok még. Természetesen sajnálom, hogy most a fele az kidobásra kerül, de tényleg sajnos annyira gumis a belseje, hogy ezt így nem lehet megenni, de cserébe a bégelök csodálatosak lettek, úgyhogy van mit vacsoráznunk. Kenyér, ezért nem kerülnek lefagyasztásra, úgyhogy ez lesz a mai vacsora. Nem tudom, hogy ti is jártatok-e már hasonlóképpen, hogy ennyire elrontottatok volna egy kenyeret. Írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, vagy adjatok biztató szavakat a következő sütéshez. Addig is, hogyha tetszett ez a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni következő videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor. Sziasztok!